Arról lehet megismerni, hogyha mi elkezdünk beszélni vagy írni, akkor az nem rövid. Úgyhogy pár éveket azért tudunk irritálni, vagy egy kicsikét provokálni a jelenlétünkkel. Na, ők kívánni fogják ezt a sorozatot. És nem arról fogunk beszélgetni, hogy hány éve DJ-zel, meg honnan a névfel, azt engedjük, hogy tényleg azt fogjuk fel, mert egyébként szoktunk azt valamit, hogy nekünk így a zenén kívül a Janival mindig így ilyen óriási nagy közös halmaz a mozi élmény, a filmek, amit ahol vagyunk, az az én dolgozószobám, a kis szentélyem. Benn vagyok a James Cole birodalomban, és még azt is hozzáteszem, mert az fontos, hogy azért mi nagyon sokszor az úgy kupálódott a kapcsolatunk, meg úgy formálódott, hogy mi azért nagyon sokszor véleménykülönbségen vagyunk. Két nagypofájú ember, nekem meg kellett tanulni hallgatni téged. Már Ez egy 20 év egyébként, hogyha megnézed, mert 2025 van, és azért még 10 évvel ezelőtt azért rendszeresen egyszerre beszéltünk a telefonban. Aztán utána azt mondtam, hogy menjen már az anyjába, hát a faszom ki ez, hogy nekem ilyet mondjon, meg merre meddig, és akkor utána menet közben rájöttem, hogy a barátságok azok általában úgy alakulnak, hogy na, ők azok, akik oda tetszik a másikatnak akár a negatív tulajdonságait, meg a marasságait. Erről majd szerintem sok mém fog készülni, hogy itt most élőadáson megkértem a kezedet. De ha tudnánk eljutva idáig, ezek a filmélmények lennének, hogy ezekről beszélgessünk.